Hadd mondjak el néhány érdekes dolgot Horváth Eszterről, aki az Alfred Wegener Intézet Helmholtz Sark- és Tengeri Kutatóközpontjának fotósa, National Geographic Explorer, a Természetvédelmi Fotósok Nemzetközi Szövetségének tagja, és Nikon nagykövet. Elnyerte a World Press fotópályázat környezet kategóriának első díját 2020-ban, szintén 2020-ban az Amerikai Egyesült Államok Nemzeti Természetvédelmi Szövetségétől a Ranger Rickey fényképészet díjat kapott, 2022-ben megkapta a New York International Center of Photography Infinity Award díját, ez nem minden egyébként, 2024-ben pedig a National Geographic Wayfinder díjjal tüntette ki. Eszter Magyarországon, Sopronban született, de aztán 2018-ban Németországba költözött, ahol jelenleg is él. A sarkvidéki éghajlatkutatás dokumentálására fókuszál 2015 óta. Most arra 25 arktiszi és antarktiszi tudományos expedíció munkáját és műhelytitkait mutatta be. Képeit többek között a National Geographic, a The New York Times, Geostan, a Time és a The Guardian is közli. Hölgyeim és uraim, nagy szeretettel köszöntjük Horváth Esztert! Szépen. Annyira örülök, hogy itt lehetek, mert eddig a februári időszak az mindig egy ilyen expedíciós időszak, amikor nem tudtam soha itt lenni, és most úgymond kivételesen nem vagyok expedíción, és így tudtam eljönni. Dokumentarista fotográfus vagyok, sarkvidéki kutatással foglalkozom, és a munkámmal az a célom, hogy a fotográfiát eszköznek használva a klímakutatásról nagyon széles körbe tudjak beszélni, előadásokon, könyv formájában, publikációban, kiállításokban, online, digitális formában vagy élő formában. Hogyan találkoztam egyáltalán magával a sarkkutatással? Én 2015 óta dolgozom a sarkvidéken, az Artiszon, illetve az Antarktiszon, és biztos vagyok benne, hogy önök közül is nagyon sokan ismerik a deltának a kezdő képeit, ami úgy kezdődött, hogy sarkvidéki kutatók, most már tudom, hogy japán kutatók meneteltek a kutatóállomásukra. Én a deltát gyerekkoromban ezek a képsorok miatt néztem folyamatosan, és bennem ez gyújtotta ki a sarkvidék iránti szeretetet, csak így emlékeztetőül megmutatnám ezeket a képsorokat. Megmondom őszintén, hogy én nem tudom, hogy én 6 éves voltam, amikor ezt elkezdtem nézni, én nem tudom, hogy egy 6 éves kislánynak ezek a képsorok miért tetszettek, de én emlékszem arra, hogy folyamatosan azt néztem, hogy én ezt a hideget szeretném az arcomon érezni, én így szeretnék menetelni a hóviharba, sível, de én még a vasfüggöny mögött születtem, és ez egy teljesen elképzelhetetlen gondolat volt, egy teljesen elképzelhetetlen álom volt, egyrészt mivel zárt határok mögött éltünk, másrészt én soha nem láttam nőt expedíciókon, én azt gondoltam, hogy ezt csak férfiak csinálják, női példa előttem soha nem volt. Én New Yorkban tanultam, az International Center of Photography-ban, és az egyik fókuszom számomra ott a New York-i tűzoltóknak a munkája volt. Amikor elkezdtem dolgozni a fotográfiai munkáimmal, illetve a saját projektjeimben, mindig az volt a célom, hogy olyan embereknek a munkáját mutassam be, akik inspirálóak lehetnek számunkra. Én az ő munkájukat a tűzoltóságon belül, illetve kint a bevetéseken is dokumentáltam. Nagyon érdekelt az is, hogy ők hogyan töltik el a szabadidejéket, mint például sporttal. A másik ilyen projekt, amin dolgoztam, az a teknősöknek a megmentéséről szólt, a veszélyeztetett teknősöknek az életéről, és itt biológusokkal dolgoztam együtt, különböző kutatóállomásokon, vagy teknős kórházban. Ez a 2 projektem alapján én elmentem egy portfólió bemutatásra 2015-ben, ahol a portfólió bemutatás után egy amerikai magazintól, én akkor New Yorkban éltem,
egy megbízást kaptam a Jeges-tengerre. Az Audubon magazintól kaptam ezt a megbízást, és amikor megkaptam ezt az e-mailt, hogy 5 nap múlva a Jeges-tengeren kell lenni, én szó szerint majdnem leestem a székről, hiszen egy ilyen megbízást kapni azt gondolom, hogy nem olyan gyakran történik meg. És amikor elmentem erre az útra, és ott álltam az amerikai jégtörőnek a hajóján, akkor emlékeztem arra a 6 éves kislányra, aki arról álmodott, hogy erre a területre eljuthasson. Eljutottam nőként egy olyan helyre, ahol mai napig igazából nem olyan sok nő dolgozik, és olyan mély szeretetet, szerelmet, kapcsolódást éreztem ez a környezet iránt, hogy eldöntöttem, hogy én itt szeretnék dolgozni, és eldöntöttem, hogy én a fotográfiámat ennek a területnek szeretném szentelni, annak a területnek, ami a leggyorsabban változik a világunkban. Az egész Föld területén egyetlen egy környezet nem változik ennyire gyorsan, mint maga az Ártisz. Ez 2015-ben történt, 10 évvel ezelőtt. Én azóta 25 expedíciót követtem az Artiszon, illetve az Antarktiszon, főleg az Alfred Wegener intézettel, de másokkal is, Time magazinnal is voltam, Audubon magazinnal, ahogyan említettem, Greenpeace-szel, különböző szervezetekkel, és ez a 25 expedíció alatt az egyetlen egy dolog, ami nekem mindig nagyon hiányzik, az, hogy soha nem találkoztam más magyar emberrel. És amikor elmegyek egy-egy útra, ami mondjuk 2-3 hónapig is eltart, és nagyon sok esetben semmiféle internet kapcsolatunk nincsen, telefonkapcsolatunk nincsen, számomra, ami a legjobban hiányzik, az, hogy a magyar nyelvet tudjam használni, hogy magyarul tudjak beszélni, hiszen csak angolul vagy németül zajlik a kommunikáció. Ezért az első olyan expedíción, ahol 3 hónapot töltöttem el, elkezdtem gondolkodni, hogy hogyan tudok mégis kapcsolódni a magyarságomhoz, ahhoz, hogy a magyar nyelvet egy picit használjam, és kitaláltam azt, hogy talán ezt tehetem. Erdő, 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 marosszéki kerek erdő. Madár lakik abban, madár lakik 12. Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja ki nevét a babámnak. Csárdás kis angyalom, érted, fáj a szívem nagyon. És elkezdtem egyfolytában magyar népdalokat énekelni. Most mindig magyar népdalgyűjteményt fordok magammal expedíciókra, hogy amikor kimegyek a jégre, és senki nem hallja, akkor torkom szakadtából tudom ezeket énekelni, és ez tényleg számomra egy nagyon fontos dolog, hogy a magyarságommal tudja kapcsolódni. Az első expedíció, amit elhoztam, amit szeretnék megmutatni, az a Mozaik expedíció, ami 1 éven keresztül zajlott, és azt gondolom, hogy számomra ez az egyik legfontosabb expedíció volt. Itt 1 éven keresztül a Polárstern jégtörő be volt fagyva a jégnek, az Ártiszi óceánnak a jegében, közel az északi sarkhoz, és 1 éven keresztül sodródott. Ez az 1 éves expedíció alatt 5 csoport vett részt ezen az úton. Én az első csoportban voltam 3,5 hónapon keresztül, és ez a 3,5 hónap a teljes sötétségben zajlott. Amikor megérkeztünk, és amikor a hajó befagyott a jégbe, az volt az utolsó nap, amikor a napot még a horizont fölött láttuk. A következő naptól a nap már a horizont alatt volt, és az egész idő alatt ezt a korom sötétséget láttuk. Ezek amúgy az első, én ezt nem tudtam, valaki az intézetnek az igazgatónője mondta, hogy ezek az első színes felvételek, amik erről a területről származnak, az innen származó korábbi képek azok mind csak fekete-fehérek. Az, hogy színes képeket készítettem, sok esetben nem lehetett látni, mert annyira sötétség volt, hogy ebben a sötétségben a színek is elvesztek.
Ahogyan említettem, 3,5 napot voltam ebbe a sötétségbe, és ez a téli, az Ártiszi óceánnak a téli időszakában volt, ami azt jelentette, hogy nagyon sok esetben, mint például ezen a napon is -55 fok Celsius volt. -55 fokban fotózni és 6-8 órát killenni a jégen, az meglehetősen hideg. Amikor ide megérkeztünk, valaki megkérdezte, hogy nem fázok, és mondtam, hogy én nem fázom, itt annyira meleg van, hogy számomra ez ilyen trópusi idő, és ténylegesen az, amikor egy-egy ilyen útról én hazajövök, és eltöltöttem hónapokat -55 fokba, szó szerint, hogyha mondjuk egy kicsit melegebb helyre repülök, mondjuk ahol csak -25 fok van, akkor úgy érzem, hogy nem kell már téli kabát sem, mert ott annyira meleg van, hogy már, tehát -55 után a -25 az a melegnek érződik. Ebben a korom sötétségben nem voltunk egyedül, 100-an voltunk a hajón, de nagyon sok esetben látogatókat kaptunk. Ezek a látogatók csak és kizárólag a hajónak a fényében voltak láthatóak. Jelen esetben egy jegesmedve mama a jegesmedve bocsával, ami egy folyamatos stressz okozott mindenki számára, hiszen ott voltunk nagyon közel az északi sarkhoz, 100-an befagyva egy jégbe, sodródtunk a jéggel, miközben kutatások zajlottak, amely kutatások a teljes korom sötétségben voltak. Annyira messze voltunk a következő civilizációtól, hogyha bármi történik a hajón, akkor a következő mentő alakulat leggyorsabban 3 hét alatt ér oda. Emiatt mindenkinek át kellett mennie egy nagyon komoly biztonsági tréningen. 35 napot töltöttem el intenzív tréninggel, például tűzoltó tréninggel. Minden tréninget igazából duplán csináltam meg, egyrészt mint fotográfus, másrészt mint résztvevő. De azt gondolom, hogy mint fotográfus részt venni ezeken a tréningeken, ez volt a leges-leges legfárasztóbb. Nagyon sok esetben én teljesen készültem és összeestve fejeztem be a fotózásokat. Emellett olyan tréningeken is részt kellett venni, hogy belesúlyolva össze, hogy mit történik akkor, hogyha egy helikoptermentés történik, hogyan tudunk a helikopterbe biztonságosan felmenni. Ezek a tréningek nagyon-nagyon fontosak voltak, hiszen, ahogy említettem, 3 hétre voltunk a következő mentéstől, és ezért úgymond magunkra voltunk utalva, hogy bármi, ami történik, azt magunknak meg kell tudni oldani. Egy másik tréning az arról szólt, hogy ebben a mentő szigetben el kellett hagynunk egy hajót, ki kellett kötnünk Spitzbergáknak az egyik partján, ahol volt nálunk egy túlélő doboz, a hajónak a túlélő doboza, amiben volt egy ilyen kis camping set, amivel tudtunk vizet olvasztani, vagy jeget olvasztani. Volt nálunk étel is, ez lisztből, zsírból és cukorból áll, és pont ilyen íze is van. A másik egy ilyen tréning, amit végig kellett csinálnunk, illetve ez az a tréning, amit nekem évente többször is kell, ahogyan az Artisra járok, a jegesmedve biztonsági tréning, amiben megtanulunk a riasztópisztollyal, illetve magas kaliberű fegyverrel lőni. El kell mondanom, hogy az intézet, ahol dolgozom, 40 éve kutat az Artison, és egyetlen egyszer nem történt semmiféle baleset, és se jegesmedve nem sérült, se ember nem sérült, és az annak köszönhető, hogy olyan komoly tréningeken megyünk át, hogy mindenki pontosan tudja, hogy mit kell cselekedni, hogyha találkozunk egy jegesmedvével. Például én tudom, hogy nekem fotóznom kell, és amikor ezt a képet elkészítettem, én éreztem azt, hogy itt valami nagyon különleges dolog történt. Egyrészt azt gondoltam, hogy ez úgy néz ki, mint egy földre, mint egy holdra szállás, csak éppen jegesmedvékkel. De éreztem, hogy ez a kép ez majd messzire fog utazni, de nem tudtam, hogy mennyire messzire, és ez az a kép, amivel a WordPress fotót megnyertem. Köszönöm. Maga, ahogyan említettem, ez egy kutató expedíció volt, és a kutatások azok úgy zajlottak, hogy a Polarstern nevű jégtörő be volt fagyva a jeges tengernek a jegébe, a
propellerek azok le voltak állítva, és a természetnek az erejével sodródtunk. Voltak olyan napok, amikor 20 kilométert sodródtunk, és körbe-körbe a jégen pedig kutatóbázisok voltak felépítve. A kutatóbázisok a hajóval 2 kilométerre, az összességében 2 kilométeres kábellel voltak összekötve, és 500 tonna szerkezet volt magára a jégre különböző helyekre elhelyezve. Nagyon sok esetben, nem mint fotográfus veszek részt egy ilyen expedíción, hanem segítem én is a kutatókat, mint például jegesmedve őr, ami feladatot az az igazság, egyrészt szívesen végzem, mert szeretem támogatni a kutatást, másrészt tudom, hogy én vagyok az abszolút alkalmatlan személy erre, mert abban a pillanatban, amikor meglátok egy jegesmedvét, akkor én a fényképezőgépemet akarom elővenni, és semmi más is fényképezni akarok, úgyhogy nagyon gyorsan meg is beszéltem az expedíció vezetőjével, hogy azt hiszem, hogy én sokkal jobb leszek, hogy csak a fotózásra foglalkozom, és nem jegesmedve őrködéssel. De minden egyes kutatás a jégen az ténylegesen úgy zajlik, hogyha egyetlen egy kutató kimegy a jégre, akkor azt egy jegesmedve őr kíséri, hiszen a jegesmedvék tényleg bárhonnan a sötétből előbukkalhatnak, ott lehetnek, és azért, hogy az ő biztonságukat biztosítani tudjuk, illetve az embereknek a biztonságát, ezért kell, hogy egy őr ott legyen folyamatosan végig velük. Pár szót szeretnék említeni a kutatásokról. Ez az Artiszi óceán történelme, vagy a Föld történelmében egy olyan mértföldkövet lerakó expedíció, ami eddig nem történt. A Jegestenger, vagy a Földünk történelmében a téli időszak folyamán ilyen kutatások nem történtek. Az Artiszi óceánnak a működését a nyári időszakban ismerték a kutatók, de nem ismerték a télit, és most ez a kutatás, ez az expedíció miatt egy teljes egyéves képet kaptak. Az egyik ilyen kutatás az a jég és a hónak a kutatása volt, azt vizsgálva, hogy a hó milyen mennyiségben és hogyan befolyásolja a jégnek a mérését, csak most pár nagyon rövid, de nem említem meg, vagy utána részletek, hogyha valakit érdekel, szívesen erről beszélek részletesebben is. Nagyon sok jég mintát vettek, amivel metánkutatásokat végeztek, azt nézve, hogyha elolvad a Jeges-tengernek a jege, az abba raktározott metán az a levegőbe fog emelkedni, vagy esetleg az óceánba lesüllyed. Alison Fongot láthatjuk itt, aki kivágott egy jégtömböt, leengedtek egy kamerát, és amit a kutatók itt találtak, most ezt sajnos magyarul nem tudom ennek a halnak a nevét, Atlantic codnak hívják angolul. Amúgy esszük ezt a halat, de nem tudom, tőkehal, igen, atlantiszi tőkehal, és ez a halnak az Atlantik óceánban kellene élnie, nem az Ártiszi óceánban, és ez téli időszak alatt most először találtak a kutatók ilyen halat, ő neki nem ezekben a hideg vizekben kellene élni, hanem sokkal-sokkal délebbre. Minden egyes nap, amikor kínáltam a jégen, azon gondolkodtam, hogy olyan érzés volt, mintha egy teljesen más bolygón lennék. A következő civilizáció, vagy egyáltalán civilizáció 3 hétre volt, 3 hét utazásra a leggyorsabb esetben, és ott voltunk 100-an ebbe a teljes korom sötétségbe. Nagyon sok esetben a csillagokat se látunk, mert nagyon sok borús és felhős idő volt, és ezért folyamatosan ezt a feketeséget lehetett látni a szürke jéggel. A szürke azért volt, mert a hajónak a fénye, ahogyan valamennyire be tudta világítani a környezetet, ugye a jég az olyan szürkének nézett ki, és mindig, amikor kint voltam a jégen, mindig arra gondoltam, hogy fú, hát ez olyan érzése van, hogy azt gondoltam, hogy a következő, amit meglátok, az ez lesz. De szerencsére ez nem történt meg, de mégis azt éreztem, hogy olyan volt, mintha Holdon állnék, mintha teljesen messze lennék, és folyamatosan elfelejtettem azt, hogy amin állok, az egy mozgó jég. Naponta 20 kilométert sodródtunk a jéggel, sok esetben egy 30 cm vastag jégen, alattam 4000 méter mély óceánnal, aminek amúgy mínusz 1,8 Celsius a vizének a hőmérséklete, hát abban olyan sokáig túlélni nem lehet. Nagyon sok
vihart éltünk meg, 100 km/órás viharokat, ami azt jelentett, hogy abban a pillanatban, amikor vihar jött, a jég az elkezdett törni, elkezdett sodródni, a kutatóállomások elkezdtek sodródni, és az első, amit tenni kellett, a kábeleket el kellett vágni, ki kellett húzni a mérőszerkezetekből, hogy ahogyan sodródik és törik a jég, az ne húzza be a kábeleken keresztül a szerkezeteket a vízbe. Amikor ilyen viharokat éltünk meg, akkor úgy tudtunk csak közlekedni a jégen, hogy például vittünk magunkkal egy szánt, ahhoz hozzá, abba belekapaszkodtunk, mert a jég az úgy mozog, hogy egyik irányba elkezd eltörni, és egy folyó alakul ki. Amikor ez történik, ezt az ember érzi, mert olyan érzés, mintha földrengés lenne az embernek a talpa alatt, és abban a pillanatban hallja is, és olyan, mint hogy egy generátort kapcsolnának be, és elkezd a jég az nyílni, és amikor ez megtörténik, akkor el kell gondolkodni, hogy melyik oldalán álljak, hogy a hajóhoz még vissza tudjak menni. Miután az ember ezt eldöntötte, akkor úgy vissza is tud menni a hajóhoz. A másik pedig az, hogyha a jég az elkezd így összetorlódni, viszont hogyha elkezd összetorlódni, és azon kell keresztül menni, akkor ahhoz használtuk ezeket a szánokat, mert ahogyan törik a jég, nem lehet látni, hogy az ember hova lép, és így is bele tud esni a jégbe, vagy esetleg bele tudsz ragadni a lába az összetört jégbe. Tehát ilyen nagyon sok biztonsági eszközt használunk ahhoz, hogy biztonságosan tudjunk a jégen dolgozni. Ettől függetlenül a munkák a jégen folyamatosan zajlottak, teljesen mindegy, hogy milyen idő volt, itt ez nap -38 fok volt, tehát nem volt annyira hideg, de folyamatosan is a kutatóknak teljesen minden volt, hogy milyen idő volt, hogy milyen körülmények vannak, ők minden nap mentek ki, minden nap gyűjtötték, minden nap tették a méréseiket ahhoz, hogy nekünk, az emberiségnek egy sokkal jobb megértésünk legyen arról, hogy mik várnak ránk, és milyen következménye vannak ezeknek a változásoknak. Amit most lehet tudni, amit a kutatók megállapítottak, a Jeges-tengernek a jege, ami amúgy úgy működik, mint maga a termőtalaj, ami adja nekünk az életet. Ha ez a termőtalaj nem lenne, akkor nem lenne élet a Földön. Ha ezt a termőtalajt kihúznánk egy fél évre, akkor nagyon óriási körülményei lennének. A Jeges-tengernek a jege az ugyanolyan, mint a termőtalaj. Azon van az élet, alatta és felette. Azon él és burjánzik az élet, és hogyha ez a jég eltűnik, akkor egy egész ekoszisztéma tűnik el. A kutatók azt állapították meg, hogy 2035-re megélhetjük azt az első nyarat, amikor ez a jég nyáron, télen mindig lesz jég, de nyáron eltűnhet, és akár csak egy pár hónapra eltűnne a teljes jég, az azzal járna, vagy azzal fog járni, hogy egy teljes ekoszisztéma fog eltűnni, hiszen fókák élnek rajta, a jegesmedve azon vadászik, és felborulna egy teljes ekoszisztéma. Minden expedíción engem az is érdekel, hogy hogyan zajlik az élet. A Mozaikon, amit ezen az utazáson semmilyen internetünk nem volt, illetve volt egy internet, egy e-mailünk, amit a géphez leülve, mint a régi időkben tudtunk használni, 50 kilobájt volt, tehát fényképeket nem lehetett küldeni, csak géphez leülve egy e-mailt lehetett küldeni. 2 szatellit telefon volt a hajón, amin este sorok álltak. Én 2-ször tudtam telefonálni összesen ez a 3,5 hónap alatt, mert egyrészt olyan sokat dolgoztam. Egy ilyen expedíció az 7 napból 7 napi munka, és ilyen napi 18 óra munka legalább arról szól, és egyszerűen időm nem volt telefonálni, de hogyha volt időm, akkor is olyan hosszú sor állt, hogy nem bírtam egyszerűen ezt kivárni. Tehát engem nagyon érdekel, hogy hogyan zajlik egy ilyen 3,5 hónap, most itt többen vagyunk, mint 100-an, de igazából arról szól tényleg az élet, hogy 100-an így elmegyünk egy expedícióra, és ott meg kell érteni egymással magunkat, ott ki kell alakítani a dolgokat, hogy minden működjön. Például szervezni kell bulikat is, hogy az ember jól érezze magát. Azt gondolom, hogy ez a legészakibb Halloween party volt, amit csináltunk, és nem tudom, hogy miért minden egyes expedíción kötelező, vagy minden egyes expedíción van kosztümparti. Nem tudom, hogy miért, ez mindig előfordul, és az embernek kreatívnak kell lenni, hogy valamit kitaláljon.
A másik, ami engem nagyon érdekel, hogy mi történik a hajakkal 3,5 hónapon keresztül. Ezt gondolom, hogy ez inkább a férfiakra lehet érdekes. Nincsen fodrász a hajón, tehát valakinek önkéntesen kell jelentkeznie. Most mi mennénk el expedícióra, valakinek föl kéne tenni a kezét, hogy ki hajlandó a hajakat vágni. Jelen esetben itt a kapitányt látjuk a képen, egy új frizurát kap a boatsmantől. Ő, hogyha kapott egy 6-os sörös paklit, akkor szívesen levágta mindenkinek a haját. Én egyszer megkérdeztem tőle, hogy megcsinálni az enyémet, de ne vágni, csak így szépen befésülni, mondta, hogy azt nem vállalja. Csak vágást. Hát mondom, azt meg én nem merem bevállalni. Mivel, hogy nincsen tévé, nincsen rádió, nincsen fiatalabb korosztály, nincs Instagram, Facebook, tehát 3,5 hónapon keresztül az embernek nagyon kreatívnak kell lenni, hogy mit csinál esténként. Rengeteg pulóver születik, rengeteg sapka, pulóver és sál születik egy-egy ilyen úton. A másik óriási téma az az étkezés. Ez a látvány, ez 2 hétig, 3 hétig esetleg látható a hajón. Egy 3,5 hónapos út alatt ez nagyon gyorsan eltűnik, hiszen egyértelműen friss zöldségeket, friss gyümölcsöket, de főleg friss zöldségeket hosszan eltartani nem lehet. De azt is hozzá kell tennem, hogy én otthon, ha én főzök, az én konyhám az vegetáriánus, de hogyha expedíción vagyok, én ezekkel nem is élném túl a -55 fokot napi 6-8 órában, hogyha ott eszem, nekem ilyenre van szükségem a kalóriára. És a hajón, ahhoz, hogy az ember több kalóriát be tudjon vinni, minden egyes étkezéskor ki van rakva egy bödön meleg zsír, amiben egy leves merőkanál van belerakva, tehát hogyha az ember megy és hozza a tál ételét, akkor ezzel az evőkanállal még pluszba tud rátenni egy adag meleg zsírt az ételére, hogy több energiát vigye meg. Én ezt naponta 3-szor csináltam, de minden étkezéskor 3-szor repetáztam, mert olyan mennyiségű kalóriát fogyaszt el az ember 6-8 óra alatt kint -55 fokba, hogy egyszerűen nem bírja bevinni azt a mennyiségű. Tehát aki diétázni szeretne, hogy picit lefogyni, én csak ajánlani tudok egy ilyen utat, mert tényleg sikeres lesz az ember az út végére a lefogyással. 3 hónap után megláttuk azt a hajót, aki hozta a következő 100 embert erre az útra. Mi voltunk az első csapat, aki felépítette az egész kutató falut a jégen, távol mindentől, mi csak 100-an, és ahogyan említettem, 5 csapat vett részt ezen az egész úton, és mindig jött, ez az 5 csapat egy hajóval volt kicserélt, tehát egy beszállító hajó hozta azt a 100 embert, aki kicserélt minket. Amikor 3 hónap után megjelent ez a hajó a láthatáron, úgy, hogy tudtuk azt, hogy a következő civilizáció 3 hétre volt, ez annyira furcsa érzés volt, mert hiába voltunk ott 3 hónapja ebben a korom sötétségben, az volt mindenkinek az érzés, hogy senki nem akart hazamenni. Annak ellenére, hogy nagyon szeretem a családomat, a barátaimat, és mindenki nagyon hiányzott, mégis egy olyan érzés volt, hogy én nem akarok erről a helyről elmenni. Egyrészt azért, mert tudtam, hogy valószínűleg soha az életemben nem fogok visszamenni a téli időszakba, az északi sarkra, ahova tényleg képtelenség eljutni, csak ilyen formában lehet, hogy az ember befagy szeptemberbe, és sodródik 1 éven keresztül, és akkor át tud menni, és a téli időszakba be tud menni, és a téli időszakot át tudja élni közel az északi sarkot, amúgy nem. És nagyon furcsa volt az is, hogy ez a 100 ember át fogja venni a mi falunkat, a mi jegünket, amit felépítettünk, és nagyon nehéz volt maga ez az átadás. Én az expedíció után azonnal Washingtonba repültem, mert a National Geographic-nak az egyik konferenciáján vettem részt, és amikor megérkeztem Washingtonba, leszálltam a repülőről, megérkeztem a hotelhoz, és sétáltam az utcán, azt vettem észre, hogy de érdekes, nem kell figyelnem minden egyes lépésemet 3,5 hónap után, hogy ne essek be a jégbe, hogy itt biztonságosan tudok sétálni, és mennyire érdekes, nem kell körbenéznem folyamatosan, hogy hol vannak a jegesmedvék, és hogy hol kell magamat megvédenem, vagy elmenekülnem, vagy visszamenni a hajóra. És akkor vettem észre, hogy igazából 3,5 hónap után
egy milyen stressz esett le bennem a vállamról, és hogy akkor vettem észre, hogy 3,5 hónapon keresztül milyen folyamatos stressz állapotban voltam azért, az a 6 és 8 óra alatt, amit kint töltöttünk a mozgó és folyamatosan sodródó jéggel, és nem csak én, hanem a többi kutatóval együtt, hogy folyamatosan abban az érzésben van az ember, hogy bármikor beleesett a jégbe, abban a jégbe, amiben nem él túl 1 percet, hogyha nem segít neki valaki, hogy kijöjjön, illetve abban a jegesmedvéknek a világában, abban a világban, ahol a jegesmedve az egyetlen olyan állat, ahol az embert prédának tekinti, és akkor vettem észre, hogy egy micsoda stressz esett le rólam, amit cipeltem 3,5 hónapon keresztül, és azt gondolom, hogy nem csak én, hanem az összes többi expedíció résztvevője. Ez az út alatt én annyira szerelembe estem, ugye már szerelemben voltam eleve az Artiszi-óceánnal, de ehhez hozzájött még egy szerelem, az pedig a sötétség iránti szerelem. Én nagyon szeretek sötétbe fotózni, nagyon szeretem az éjszakát, mert nagyon varázslatosnak tartom. És a sarkvidéki éjszakát átélni, ami 24 órán keresztüli sötétséget mutat, ahol onnan lehet tudni, hogy hány óra van, hogy a hold melyik irányban van az égen, mert csak a hold köröz a fejünk felett. Én ezen az expedíción, a mozaik expedíción, az előző expedíción, amit mutattam, én eldöntöttem azt, hogy én szeretném tovább dolgozni ebben a sötétben, és szeretném megmutatni azoknak az embereknek a munkáját, akik ténylegesen ebben a sarkvidéki sötétben dolgoznak folyamatosan azért, hogy olyan adatokat gyűjtsenek össze, ami az emberiség számára nagyon fontos. Ez az ötlet vitt el engem Spitzbergákra, New Olisonba, ami a világnak a legészakibb közössége, ahol jelenleg is sarkvidéki éjszaka van, március 8-a körül jön vissza a nap, akkor emelkedik a horizont fölé, 4 hónapon keresztüli sötétség található itt. New Olison az egy olyan település, ahol az egész falu, az egész település a klímakutatásnak és a környezeti kutatásnak szenteli az életét. Mindenki, aki itt él, kivétel nélkül csak ennek dolgozik. Téli időszakban 30-35 ember, 45 ember körülbelül dolgozik itt. A nyári időszakban nagyon sok vendégkutató érkezik, akkor körülbelül 120-150-en tartózkodhatnak a faluba. Engem ez az éjszakai, ez a téli éjszaka, ez a sarkvidéki éjszakai időszak érdekel, amikor azok az emberek élnek ott, akik ténylegesen több éven keresztül élnek, és ott, és szolgálják az emberiséget azáltal, hogy folyamatos kutatásokat végeznek. Spitzbergák a globális felmelegedésnek az abszolút központja, sehol a világon máshol nem növekszik ennyire az átlag hőmérséklet, mint a Spitzbergákon. Az egész Artison az átlag hőmérséklet 3-4-szeres sebességgel növekszik, mint a Földnek bármelyik más részén. Spitzbergákon ez az emelkedés 7-szeres gyorsasággal nő. Én 2019-ben voltam először Spitzbergákon, az 6 éve történt, és rendszeresen járok vissza évente, és ez az időszak alatt én minden évben folyamatos változásokat látok. Van egy gletszer, ami nagyon közel van a bázishoz, ahol minden évben látom, ahogyan a gletszer több 100 métereket húzódik vissza. Maga a kutatófalu New Olison egy fjordban helyezkedik el, Kongsfjordban, amit itt láthatunk, és ez a fjord 10 évvel ezelőttig folyamatosan még be volt fagyva. Sível, hószánnal, gyalog át lehetett kelni, ez már nem történik meg, csak és kizárólag hajóval lehet átmenni egyik partról a másikra. Az egyik óriási, vagy az óriási inspiráció a munkámban Rembrandt, és ő neki a fény használata. És folyamatosan nagyon szeretek múzeumokba járni, ahol régi nagymestereknek a képeit tanulmányozom, és az egyik, én, ahogy említettem, Rembrandt. Ez az a festmény ámor szappan buborékkal, ami elkíséri az egész fotográfiai munkámat, és kitaláltam azt, hogy nagyon szeretnék Spitzbergákon, ebben a sötét éjszakában, ezzel a fénnyel egy portrésorozatot létrehozni azokról a nőkről, akiket én nem láttam gyerekkoromban. És ezzel született meg az új projektem, amin 2021 óta dolgozom, ami most volt ez kiállítva a Robert Kápában, sajnos
pár napja zárt be, de talán jön Budapestre újra, elképzelhető ebben az évben. Szóval ezzel az inspirációval, Rembrandt fény festésével kezdtem el dolgozni egy új projekten, ez a Women of Arctic Science-nek hívják ezt a projektsorozatot, amivel szeretném kiemelni azoknak a nőknek a nagyon fontos munkáját, akik itt ebben a kutatófaluban dolgoznak, mint például Bettina, aki kutatói vezető volt, a francia-német artiszi kutatóbázisnak volt a vezetője. Itt egy meteorológiai ballont tart a kezébe. Ezt a meteorológiai ballont 1991 óta minden egyes nap az Alfred Wegener intézetnek az ott dolgozó, ott élő munkatársai minden egyes nap felengedik, és ezek a kutatások miatt tudjuk azt, hogy Spitsbergák a globális felmelegedésnek a központja, ahol a téli átlaghőmérséklet 91 óta 6-8 fokot, Celsius fokot emelkedett az átlaghőmérséklet. Vagy láthatjuk például Júliát, aki permafrost kutató, és egy olyan szerkezetet tart a kezébe, ami a hóméréseket végez. Ez a portré sorozat, amin elkezdtem dolgozni, ez arra fókuszál, hogy egyrészt a hölgyet mutassa be, másrészt azt a szerkezetet, amivel dolgozik, illetve azt a környezetet, amiben dolgozik. A permafrost kutatások azok 98 óta zajlanak itt Spitsbergákon. A permafrost az a fagyott föld, ami folyamatosan legalább 2 évig, vagy annál tovább folyamatosan fagyva van. A fölött van, úgy hívják, hogy aktív réteg, és ez az aktív réteg az, ami folyamatosan a globális felmelegedésen növekszik. Ez 25 évvel ezelőtt, ez az aktív réteg, ez 1 méter volt, most 2 méter. Ez azt jelenti, hogy ahogyan olvad a permafrost, engedik ki a metánt, azt a metánt, ami 70-szeresével károsabb, mint a CO2. Vagy láthatjuk itt Susannát Spanyolországból, aki olyan kutatóbázisnak a vezetője, ahol antennák 13 billió fényévre lévő galaxisokba néznek, és nézik ahhoz képest a Földnek az elmozdulását. A Földnek az elmozdulása, természetes elmozdulásának a következménye is lehet az, hogy ahogyan klímánk változik. Vagy láthatjuk itt Bodilt, aki szintén a bázison dolgozik, a saját tervezésű ruhájában, vagy Alexot, aki jelenleg éppen most a német-francia kutatóbázisnak a vezetője. Láthatjuk itt Johannát, aki a jegesmedve kutató, és azt vizsgálja, hogy a hónak az olvadása, és az, hogy a hó később érkezik, korábban olvad, de magának a hónak a változása hogyan befolyásolja a jegesmedvéknek a szaporodását. A jegesmedvék, ugye az jegesmedvében mama egy odút váj a hóba, ott születnek meg a bocsok, de hogyha a hó eltűnik, akkor nem tudom a jegesmedve mama egyáltalán hova odút vájna, vagy hova megszülni a bocsokat. Láthatjuk itt Apollint, aki a logisztikai mérnök, és a háttérben az a repülő randol, egy nagyon picike repülő, ami hetente 2-szer jön a faluba. A faluba út nem vezet, tehát eléggé úgymond el van zárva, egy pici repülő jön, ami hozza a postát, vagy esetleg ki lehet repülni, vagy tehát el lehet menni, vagy vissza lehet repülni. De nagyon sok esetben az emberek úgy dolgoznak itt évekig, vagy nagyon hosszú hónapokig, hogy egyáltalán nem mennek haza. Vagy például láthatjuk itt Karint, aki a világ legészakibb civil házába költözik be, ő egy szakácslány a bázison. Vagy Szív, aki a pásztora magán a szigeten, és nagyon sokszor jön a kutatófaluba, hiszen ott tényleg az ember néha magányosan tudja magát érezni, hogyha hónapokig egyedül van, hónapokig 35-40 emberrel tölti az idejét, távol a családtól, távol a barátoktól, és nagyon jól esik valakivel megosztani a gondokat, megbeszélni, hogyha valami esetleg nehéz az életben. Vagy Katie, aki mikrobiológus, ő nem ebben a ruhában rohangászik a kutatói munkájában, de nála volt ez a kosztüm, ez a jégvarázsból az Elsa kosztümje, és amikor ezt meghallottam, hogy nála van ez a kosztüm, akkor azonnal megkérdeztem, hogy lefényképezhetem őt ebbe, és mondta, hogy természetesen,
és hozzá kell tenni, hogy mínusz 29 fok volt, és amikor őt olyan szépen ide beállítottam, mondtam, hogy nagyon ne tegye tönkre a havat, álljon ide be szépen beállt, és abban a pillanatban vettem észre, hogy egy lámpámat elfelejtettem elhozni, és mondtam neki, hogy kibírja el, az, hogy azonnal elszaladok, itt vagyok 3 perc múlva, és közben valaki oda akart volna hozzá menni, hogy ráadja a kabátját, és mondtam, hogy senki nem mehet oda, és ő sem mozdulhat el, mert akkor tönkre megy az egész helyszín, tönkre megy a hó, meg az egész beállítás, minden ahogyan kitaláltam a fejembe, és hősiesen ott tűrte mínusz 29 fokba, hogy elhozzam a másik lámpámat, és kb. 15 perc alatt megvolt a kép, de azért 15 percen keresztül hősiesen bírta mínusz 29 fokot, amit az arcán amúgy nem látni. És megkérdeztem tőle, hogy miért van vele ez az Elza ruha, és mondta, hogy azért, mert Elza az a karakter, amit az ő életébe, mint privát ember, illetve a munkájában nagyon-nagyon inspiráló számára. Az ő szavaival, ahogyan mondta, azért, mert Elza egy olyan nőt testesít meg, akit ő szeretne követni, hiszen erős nők nagyon sok mindent elérhetnek. Ezzel a képpel szeretném befejezni a ma esti előadást. Ez a kép az, ami azt gondolom, hogy az egyik, vagy talán a legkedvesebb képem az összes expedícióról. Ez az expedíció, amit mutattam, a mozaik expedíció. És azért szeretem ezt a képet, mert azt gondolom, hogy számomra ez összefoglalja azt a munkát és azt az odaadást, amit én minden egyes úton tapasztalok, amit láthatunk itt, 3 kutató megy vissza a Polástern hajóhoz, teljes sötétség van, nem látni a képen, de ez volt az a nap, amikor a mínusz 55 fok volt, hóvihar van, ők voltak egyedül, 3-an már csak kint a jégen, illetve mi, annyira rossz volt a látási viszony, annyira rosszok voltak a látási viszonyok, hogy a hajóról, a hajónak a kapitánya, illetve az expedíció vezetője rádión fölhívott, hogy vissza kell mennünk, mert már a biztonságunkat nem tudják garantálni, hiszen semmit nem látnak, illetve már minket is elveszítettek a szemük elől. És itt mennek vissza a kutatók, a jégtenger, illetve a hókutatók, és számomra ez a kép nagyon erőteljesen azt szimbolizálja, hogy számomra a kutatók azok, a sarkvidéki éjszakának a csillagai, akik nagyon-nagyon fontos kutatási adatokat szolgáltatnak számunkra, hogy megértsük azt, hogy most mi történik az Artiszon, abban a világban, környezetben, aminek nagyon nagy hatása van és lesz az egész világra, és ők azok a kutatók, akik hosszú hónapokra mennek el a családjuktól, a szeretteiktől, egy olyan komfortzónán kívüli állapotba, ahol tényleg az embernek minden nap meg kell küzdeni az életéért, és meg kell küzdeni az ott létért, és mindezek ellenére hősiesen, szeretettel és odaadással teszik a dolgokat, hogy az emberiség számára nagyon fontos klímaadatokat szolgáltassanak. Köszönöm szépen!